Tessék! Jó, te vagy az? Gyere, ügy le! Szevasz! Szia! Sört? Van, csak akkor. Nálam mindig van sör. Ez szépen. Elég kevés dísz van a szobádban, Ádám. Jut eszembe, nekem még mindig megvan az a bajnoki övem. A tavalyi? A tavalyi? Hát meg még idei. Szerintem már nem sokáig ismerve a ménes gazdában. Nem ismerek túl sok olyan embert, aki azt magára húzhatná. Van valami jó spanod? A spanomban a hallgató, de simán leiszom. Sárga fölvi. Kizárt dolog. Akármikor. Kizárt dolog. Fogadjunk. Bármibe fogadok vele. Fogadjunk. Mibe fogadjunk? Mibe fogadjunk? Bajnoki plusz egy rekesz sör. Rendben van. Oké. Állodok? Akkor diáknapokon. Megtalálom. Akkor talán. Rámozdulok én erre a dologra. Meglátod én is. Oké. Szavasz, Hobi! Azt hiszem, lesz neked itt egy meló. Jobb, ha készülsz. Aha, igen. Igen. Szavasz! And just a gigolo, and everywhere I go, people know the part I'm playing. Paid for every dance, selling its romance. Oh, what the sin. There will come a day, and youth will pass away. What will they say about me? When the end comes, I know they'll say just a gigolos. Life goes on without me, and just a gigolo everywhere I go. People know the part I'm playing. Paid for every dance, selling each romance. Oh, what they say. And there will come a day, and youth will pass away. What will they say about me? When the end comes, I know there's just a gigolos. Life goes on without me, 'cause I ain't got nobody. Oh, and there's nobody just for me. There's nobody just for me. I'm so sad and lonely. Sad and lonely, won't some sweet mama come take a chance with me, 'cause I ain't so bad then. Sing up! Sweet love song! I love the time. She will only be... Szervusz, Gábor. Borzasztóan örülök, hogy megtaláltad. Hát, kicsit ittasan, de attól még valamennyire általában. Két csávot ejtem itt. Mi lenne az a meló? Hát, van egy kihívás, Gábor. A bajnoki övre? Az övre. Amit régóta tartogatunk. Arra. Rendben. Itt a feladat. Megmérkőzök vele. Rendben van. Erre számítom.
Minden rendben, gyönyörű időnk van. Most kéne egy kis segítség. Parancs. Kéne egy ember, egy igazi belevalóság, aki tud inni, meg minden. Van ilyen valami emberem? Elsőnyre. Meg fogod találni, van egy. Meg fogod találni, nézzél szét. De megnézem az embereidet, azt meglátja, hogy hát valaki. De ha igazi belevaló kéne. Meg fogod ismerni. Nem bírom ezt a feszültséget. Srácok, haladjatok. Haladjál már! Hát de... Szóval pakoljátok már azt a szart, Dávid, mit csinál? Emeld már meg! Emeld meg a szoros zsákot, hallod? Tomi, te meg menjél visszafele, hallod? Ne itt, tessék, majd egyedül megcsinálja, haladjál vissza! Ne liheljetek, menjetek, dolgozzál már! Ez kell nekem. Tetszel nekem, fiam. Igen? Kéne egy kis segítség oda helyben. Rekes söré. Szerintem megoldjuk.